Ebből az elméletből, amit megtanultunk a könyveden keresztül, lassan egy gyakorlat lesz, nem csak azért, mert ugye több ezer ember vásárolja ezt a könyvet, ami hát egy fantasztikus eredmény, hogy egy ennyire tudományos könyvet rendkívül népszerű, és nagyon-nagyon sokan olvasnak, de én, mint táplálkozási tanácsadó, és hát valaki, aki ugye évek óta tanít főzni, elhatároztam, hogy paleolit témában is fogok főzőtanfolyamokat tartani, ami eddig nagyon sikeres, és úgy tűnik, hogy erre nagyon van igény, mert az egész rendszer annyira új, hogy itt borzasztó fontos az, hogy gyakorlatban is kapjanak az emberek útmutatást, hogy akkor hogyan lehet átváltoztatni egy háztartást paleo módon. Amit mondtál az előbb, hogy elolvassák az emberek, átrágják magukat a kicsit sűrűbben tudományos részeken is, mert úgy érzik, hogy itt most tényleg valami fontos információ birtokába jutnak. Volt a múltkori tanfolyamon egy fiatal lány, aki azt mondta, hogy ő úgy jár kell az utcán, amióta a könyvet olvasta, hogy amikor látja, hogy az emberek ezeket a kis töltött péksüteményeket, meg mindenféle tekercseket, táskákat eszik, ugye, amit minden 5. embernek a kezében lát, és neki pedig egy ilyen nagyon jó leső érzése van, és azt mondja, hogy nem tudjátok ti, amit én tudok. És hogy úgy érzi, hogy ő egy ilyen kiváltságos, egyelőre még kisebbségi körhöz tartozik, aki egy beavatott. Így van. Aki tudja, hogy mi a valóság, és egy nagyon-nagyon jó leső érzéssel tölti el. A paleolit táplálkozás könyvből kiderül az is, hogy nagyon sok olyan krónikus betegség, ami tulajdonképpen vezető halálokok is a nyugati országokban, és rendkívül gyakoriak, az egy valami fajta gyulladásos folyamatnak az eredménye. Írtál azóta egy újabb könyvet is, a Boldogtalanság és evolúció címmel, ahol a táplálkozás és a depresszió kapcsolatát fejtett ki bővebben, és itt is bizonyos fajta gyulladásfaktorok vannak ugye a szervezetben, amik depressziós tüneteket is tudnak okozni. Mondanál erről egy kicsit bővebben valamit nekünk? Én magamban a 20. századot, meg hát most a 21. századot, amiben vagyunk, ezt a gyulladás századainak nevezem. A nyugati táplálkozásnak az a sajátja, hogy nagyon magas gyulladásszintet, egy ilyen szisztémás, az egész szervezetet érintő gyulladásszintet okoz, és az orvoslás tulajdonképpen egyfajta zsákutcába jutott azáltal, hogy alapnak vette a nyugati táplálkozást, és minden betegséget ettől függetlenül próbált megmagyarázni. Tehát mivel pont a táplálkozás az, ami megbetegít, de ezt pont nem vizsgálják, mert hogy azt gondolják, hogy ezzel nagy baj nem lehet. Lehet az arányokon változtatni. Na most a depresszió az úgy jön be a képbe, hogy miközben a 20. század során egyre csökkent a stressz, egyre jobban éltek az emberek, egyre szabadabbá váltak, ekközben a 1900-as évekhez képest 100-szorosára nőtt a depresszió. És ha megnézzük a statisztikákat, akkor azt látjuk, hogy a depresszió és a szívbetegség együtt növekszik. És ez nem véletlen, mind a kettő gyulladásos természetű folyamat. Na most természetesen önmagában a nyugati táplálkozás nem okoz depressziót, viszont egy olyan magas gyulladásszintet eredményez, hogy utána bármi egyéb lelki trauma, sérülés, egy védőoltás, bármi, ami fokozza a gyulladásszintet, az már egy depresszív állapotot tud előidézni. És hát a könyvben részletesen fejezetről fejezetre végigveszem és bizonyítom, hogy a mindenfajta depresszió, tehát a lelki eredetű depresszió és gyulladásos folyamat, és hát a táplálkozásunk pedig egy nagy kockázati tényező. Tehát azért van olyan sok depressziós, vagy inkább lehangol, boldogtalan, motiválatlan, fáradékony ember, mert hogy nagyon magas a gyulladásszint. És ezt nagyon egyszerűen ki lehet védeni a paleolit táplálkozással. Egész gyerekkoromban abban nőttem föl, hogy az édesanyám cukorbeteg volt, 2. típusú. Az elmondása szerint az édesapám is az volt, aki korán meghalt, úgyhogy én nem ismertem. A nagymamám cukorbeteg volt, és a cukorbetegség szövődményében halt meg. A nagybátyám is,
édesapám testvére, azt most tudom, hogy az is cukorbeteg, a bátyám is cukorbeteg lett, bár meggyógyult, mert ő is ösztönösen rátalált a paleolit táplálkozásra, és gyakorlatilag elmúlt a cukorbetegsége, mint ahogy nagyon sok embernek, akik november óta átálltak a paleolit táplálkozásra. A bátyámnak a kislánya, kislányánál kiderült, hogy inzulinrezisztenciában szenved, ami ugye az előszobája a cukorbetegségnek. Én a saját lányomnál is diagnosztizáltam ezt a tünetei alapján, el is ment, be is mérette, és ki is derült, hogy tényleg inzulinrezisztenciája van. Ezt csak azért tartom fontosnak, mert hogy ez mindenképpen egy olyan alap, amiért én tulajdonképpen gyerekkorom óta törekedtem egészségesen táplálkozni, mert mindig egy ilyen fenyegető árny volt ez, hogy a cukorbetegség ugye örökölhető, mondták. Hát ma már tudom, hogy nem a cukorbetegség örökölhető, mert ha örökölhető, akkor honnan örököltük, ha a természeti népek körében nincsenek cukorbetegek, márpedig honnan származunk. Na most van egy érdekes elmélet, hogy a hízékony emberek, azokban ugye egy úgynevezett takarékos gén dolgozik, és ők a paleolit körülmények közt ők a túlélők, mert nagyon kevés energiából meg tudnak élni, ellenben a modern körülmények közt, a túltápláltság miatt ők azok, akik rendkívül hízékonyak. És őket tekintik úgy, hogy ők közvetlenebb leszármazottjai a vadászó, halászó, gyűjtögető népeknek. Tehát valószínűleg az én családom is egy ilyen. Én is valójában hízékony vagyok, esetleg remélem nem látszik rajtam. Az egész családom ilyen volt. Tehát ez jelenti a cukorbetegség kockázatot, a takarékos gén. Ez az, amit öröklünk. Ha háború lenne, akkor, ahogy szoktam mondani, mi lennénk a túlélők.